nem az ego, hanem csupán egy régi, kondicionált elmélet. Az ego feltételezi a tudatosság hiányát. Tudatosság és ego nem létezhet egy időben. A régi elmeminta vagy mentális szokás egy ideig életben maradhat, és újra felbukkanhat, mert a kollektív emberi tudattalanság több ezer éves lendítő ereje vagyok. Ám valahányszor fölismeri, gyengül. Reaktivitás és sérelem. Habár a panaszkodást gyakran a megbántottság érzése kíséri, ahhoz erősebb emóció is társulhat, mint például a harag vagy a felzaklatottság egyéb formák. Így módon az még nagyobb energiájú töltősöket fel. A panaszkodás ez esetben reaktivitásba, vagyis reagálásra való hajlandra fordul át, ami az ego önmegerősítésének egy másik módja. Sok az olyan ember, aki folyton várja a következő dolgot, amire ugor.